Sziasztok! Megyünk csinálunk egy kis mini videót. Megyünk a CB-be, itt van Patrik. Igen. Hát nem ilyen piszkácsos videó lesz, de megvan. Hát igen. Hopp, jön egy autó. Köszi. Igazából a TBA-ban nem videózhatunk, mert nem szabad, szóval ja. Majd bejelentkezünk. Sziasztok! Sziasztok! Kijöttünk a CBA-ból. Vettem egy ipit. Patrik vett egy ilyen, van egy kicsi traubi, meg van egy pezsgőnk. Ezt a pezsgőt, ezt hónap osztálybulira vettük. Igen. Hát majd kiderül. Aha, jön egy autó. Na, mindjárt beszélünk. Úgy hamarosan megint vissza kell mennünk a CBA-ba, mert... Visszaváltjuk az üvegeket. Mert 50 forint. Pénz az pénz. Ez amúgy mennyi? Ez nem 100 forint? Na, ez is csak 50. Úgy raktunk ki a másik együttes csatornánkra egy új videót. Csak nekem is csináltunk volna ott egyet, csak jött egy veszett macska, és majdnem megtámadott minket. Szóval ja, most valahova elindulunk. Na, sziasztok! Dübben majd bejönök. Hát van ez a kis rövid videó. Jött valami. Na mindegy. Ennyi lett volna ez a kis videó. Sziasztok! Sziasztok! Majd rakok ki még videót.